Meg tudod mutatni a turista jelzést? Ott. Milyen színű? Jó. Piros? Jól van. Akkor mehetünk is tovább a piros úton? Igen. Akkor gyere, induljunk. Mindezt ezt eltöröm. Hogy kell ezt eltörni? Na dolg. Na, ezt te fog. Eljövök, és itt az a fizikája. Rendben. Mehetünk az Évához? Igen. Oké, mehetsz előre, túravezető.